Négy kategóriában összesen 51 alap- és középiskolás szlovákiai magyar diák mérte össze tudását és tehetségét a Szép Magyar Beszéd anyanyelvi verseny országos fordulóján Kassán. Nevezetes őszi jelesnap még Mihály napja. Az országos versenynek az Állami Pedagógiai Intézet szervezésében már hagyományosan a Kassai Márai Sándor Gimnázium és alapiskola adott otthont. Nekünk nagyon fontos a magyar nyelv ápolása itt Márai városában, Rákóczi városában, és mi mindent megteszünk azért, hogy ez a munka ez tovább folytatódjon. A magyar iskolákon belül az egyetlen olyan verseny, ami egyrészt minisztérium által támogatott, de másrészt olyan típusú verseny, ami az egész magyar oktatást megmozgatja. Tehát az összes magyar tanítási nyelvű iskola bekapcsolódik. Ennek a versenynek a beszédművelésen, az anyanyelv hagyományain túl egy ilyen közösségformáló ereje is van. Mivel a versenyzők egy része visszatérő nyelvművelő, de idén is volt több olyan döntőbe jutott diák, aki először nevezett a versenybe. Idén úgy döntöttem, hogy jelentkezek, és hát nagy meglepetésre ideig eljutottam, szóval ez nekem már egy győzelemmel felérő pozíció. Fontos az, hogy minél több idegen ismeretlen szöveget első olvasásra, minél helyesebben, minél jobban értelmezve tudjunk felolvasni. Ez a verseny szerintem a versenyek úgymond királynője, ugyanis nagyon fontos szerepe van az anyanyelv megőrzésének érdekében, és rengeteg kincsel gazdagítja a versenyzőket, ugyanis aki mobilozás helyett egy ilyen versenyen vesz részt, az igazán értékeli az anyanyelvét és ezeket a varázslatos élményeket, amelyeket ez a verseny nyújt. És ami motivál, hogy jobb legyek, hogy ne hagyjam, hogy az angol hatás és a mobiltelefonokban, mint ahogy elmondták a megnyitón, rövid üzenetek és rövidítések behálozzák az anyanyelvünket. Szerintem végképp nem ezek a feladatok megoldhatóak, és a témák is, és a témák se olyan nehezek, szóval nem nehéz, szerintem, hogy meg lehet csinálni. A résztvevőknek a választott és kötelező szöveg értelmezése és helyes felolvasása mellett a műfajilag és tematikailag is meghatározott nyelvtani és tartalmi szempontból minőséges, helyszínen szerkesztett fogalmazás előadásában kellett bizonyítaniuk. Egészen fantasztikus produkciókat hallhattunk többet, és jók a szövegválasztások, jók a szövegtagolások, ügyesek a gyerekek nagyon. Mi arra törekszünk, hogy olyan szöveget kapjanak a gyerekek, amelyben elkerülhetetlen az, hogy valamilyen módon megmagyarázzák a hallgatóságnak azt a dolgot, amit éppen olvasnak. És ez lehetővé teszi a számunkra azt, hogy megállapítsuk, hogy ők mennyire értették meg a szöveget, és hogyan képesek ezt elmondani másoknak. Az első kategória győztese Kovács Szabina, a Szenci Molnár Albert alapiskola diákja, a második kategória legjobbja Májer Jászmin, a komáromi Ötvös utcai alapiskola tanulója lett. A gimnazisták között Lénár Dóra, a komáromi Seje János gimnáziumból, a szakközépiskolások között Szopková Beatrix a Királyhelmeci műszaki szakok és mesterségek szakközépiskolájából végzett az első helyen.